Január 1-jével a korábbi 27%-ról 5%-ra csökkent a csirkehús áfája. A tavaly évvégi prognózisok ugyan előrevetítették a forgalom növekedést, azonban a január első két hetében tapasztalt 30-40%-os keresletemelkedésre a termelők, a feldolgozók és az áruházláncok sem számítottak. Az első héten egyébként nem 30-40%-kal, hanem 3-4-szeresére ugrott a megrendeléseknek a mértéke. Tehát az iparágban dolgozók évtizedek óta nem láttak ilyen mértékű keresletet a baromfi termékek iránt. Aztán az első hét után ez valóban erre a 30-40%-os emelkedésre mérséklődött. A magyar fogyasztók az áfa csökkentés hatására olyan fogyasztói árakkal találkoztak, amit utoljára a magyar piacon a kiskereskedelemben 10-15 évvel ezelőtt láthattak a fogyasztók. A cégvezető szerint azonban a következő hónapokban a bérterhek növekedése és a nagy kereslet miatt drágulhat a csirkehús. Nagy valószínűséggel egyébként ez a felfokozott kereslet valamilyen szintű áremelkedést is fog maga után hozni, aminek azért nyilván oka az is, hogy január 1-től a feldolgozókra, illetve hát a termelőkre is egy megnövekedett bérteherrel kell szembenézniük. Nagyobb ünnepek környékén az áruházak azért igyekeznek különféle akciókkal becsalogatni a vásárlókat, tehát valóban ott is szerintem attraktív árakkal fognak találkozni a kedves fogyasztók. Ezek az akciók, ha lemennek, egy kicsit emelkedik, ugye a akció lejárta után a fogyasztói ár, szerintem a húsvéti időszakra megint próbálnak az áruházak a fogyasztóknak tetsző árakkal kedveskedni. Tavaly több megyében is megjelent a madárinfluenza vírusa, emiatt számos állattartó telepen kellett kényszervágást elrendelniük a hatóságoknak. A Földművelésügyi Minisztérium parlamenti államtitkára ezzel kapcsolatban szerkesztőségünknek korábban elmondta, nem kell attól tartani, hogy a fertőzés miatt hiány alakulhat ki a boltok polcain a csirkehúsból, mivel a vírus nem a csirketartó telepeket veszélyezteti. A kacsa-liba tartásmódja és a pecsenye-csirke tartásmódja döntően különbözik egymástól. Addig még a víziszárnyasok azok zömmel külső tartási módban vannak, de sokkal könnyebben érintkezhetnek a vadon szálló madarakkal és így a fertőzéssel is, a madárinfluenza vírusával. Ezért őket le kellett vágnunk megelőzés céljából. Ezért hiányzik lehet a polcokon, és már tapasztaljuk is, hogy jóval kevesebb mennyiség van az áruházak polcán. Ugyanakkor a csirkehús, a pecsenye csirke, broiler csirke tartási módja az mindig zárt tartási módban van, tehát ott a védekezési lehetőségünk és a megelőzési lehetőségünk sokkal erősebb és sokkal jobb, mint a víziszárnyak esetében. Ezért a csirkehús terén egyáltalán nem számítok hiányra február hónapban. A madárinfluenza járvány miatt a liba és kacsahúsból csak részben tudják biztosítani a beszállítók az üzletláncok által megrendelt mennyiségeket.